Várjál, kurva szarra. Na, üdvözlök! Hogy látom, mi a faszka? Várj, ezt átidja. Halljátok gyerekek, Márciban nincs ilyen. Hát Márciban minden ilyen, csak minden. Eldobunk már vissza, ugye, azt tudod? Megy YouTube-ra, hogy napi szarra. Majd beírom Pákrazi cigány gyerek. A kurva élet! Nem igaz zsidó volt. Erőltegek. Lássuk a mész innen! Bence! Suka!